the secure connection. Reliability, expertise, professional communication. This is the mission of Pro-M, Professional Mobile Radio ZRT, to support the Tetra-based Hungarian Unified Digital Radio Telecommunication System and emergency telecommunications. Pro-M ZRT's professional support background includes the market leader Hungarian mobile service provider, T-Mobile, the ICT solutions provider T-Systems, the Hungarian Telecom Group, and one of the world's largest telecommunication providers, Deutsche Telekom. Nagy örömünkre szolgál, hogy leányvállalatunk révén a T-Systems egy új szolgáltatási területen, a professzionális mobil távközlés területén is bizonyíthatja szaktudását. Az EDR rendszer üzemeltetése nem csak nagy szakmai kihívás, hanem egy óriási felelősség is. A készenléti kommunikáció zökkenőmentes biztosítása ma már nem csak a közbiztonsági szervek mindennapi munkájához elengedhetetlen. Az egyre sűrűsödő vész- és katasztrófa helyzetek hatékony elhárítása minden állampolgár számára nagyon fontos kérdés. For the more efficient cooperation of public safety services, it was crucial to create a modern, dependable digital system that is unified and accessible for all users. In a disaster, it is even more important that services and companies concerned in emergency communication could communicate and cooperate in a unified way. Pro-M ZRT a magyarországi EDR hálózat megvalósítására és működtetésére létrehozott projektvállalat. A magyarországi EDR hálózatot európai viszonylatban is rekordidő alatt valósítottuk meg. A Pro-M a vonatkozó ISO szabványok szerint auditált, integrált minőség és információbiztonság irányítási rendszert működtet. A készenléti szervek fokozatosan vették használatba az EDR készülékeket. 2008. júliusára már több mint 35 000 felhasználónak tettük lehetővé az új, modern technika alkalmazását és a minőségi munkavégzést. In addition to installing 273 base stations, Pro-M provides mobile base stations to ensure continuous and problem-free operation of the network. The Tetra system in our country is able to serve 42,000 users. The implementation of the Hungarian Tetra-based system is special not only for its rapid realization. After achieving countrywide coverage, the system provides cooperation and controlled, closed communication for all public safety services. Pro-M, mint a rendszer üzemeltetője, komoly szerepet vállal a felhasználók támogatásában. 24 órás ProMobil support szolgáltatásunk keretében ügyfélszolgálati irodánk a hibelhárításban is segítségére van a szolgálati állománynak. Annak érdekében, hogy a felhasználók a rendszer minden fontos alkalmazásával és előnyével megismerkedhessenek, létrehoztunk egy elektronikus oktatórendszert. Az e-learning tudásportálunk elektronikus tananyagok és videók segítségével ad hasznos ismereteket megszerezhető vizsgákhoz. The EDR system is based on Tetra technology. The radio system standard is a recommendation of the European Union, which also supports cooperation between the public safety services of the Schengen countries. The EDR improves considerably the internal communication, reaction capabilities, and cooperation of public safety services. Since information loss is impossible in this system,
not only the level of communication quality, but also its reliability is higher than in the case of conventional analog radios. Pro-M provides 99.9% availability for its users due to the higher frequency range and the special technological solutions. The network provides country-wide coverage, even in previously uncovered regions and areas such as subways and tunnels, and between vehicles on land and aircrafts. A szélsőséges fizikai körülményeknek is megfelelő RDR készülék nem csak beszédre, de adatok, akár előre meghatározott rövid státuszüzenetek átvitelére, vészhelyzeti funkciók használatára is alkalmas. A rendszer adatszolgáltatásai és alkalmazásai eddig elképzelhetetlen új lehetőségeket biztosítanak az érintett szervezetek számára. Tetra's most important feature is the programmability of group calls, which helps in separating work groups based on location or function, and also assists in making communication costs plannable. The dispatcher centers can immediately form new teams for actions requiring the cooperation of public safety services. One of the fundamental services of the EDR system is the Pro-Mobile Vehicle Tracking. The main point of this service is to enable central workstations at headquarters to track multiple vehicles at the same time by using the devices with GPS functionality built into the vehicles. This service helps in conducting more complex actions, planning patrol routes, and querying route records. In the case of rescue situations or disaster scenarios that require other forces to be involved, the unified, always up-to-date map interface and the integrated alarm feature enable quick and controlled response and accurate location control of units. One of the tasks of the Hungarian Prime Minister's office, the Public Safety Department, is to prepare, implement, organize and execute a governmental strategy related to the EDR system. A Pro-M Zrt-vel és a T-Mobillal történő zökkenőmentes együttműködés eredményeként a miniszterelnöki hivatal készenléti szervek irodája eredményesen el tudta végezni a jogszabályban megállapított feladatait. A rendszer kiépítésére meghatározott határidőket betartva a Pro-M minőségi szolgáltatást nyújt a projekt minden területén. Feladat végrehajtva, köszönjük az együttműködést, jó éjszakát! Mi is köszönjük az együttműködést! Operation of the Hungarian EDR system was a real success project for Pro-M ZRT. The successful completion of the challenging task opens new prospects for Pro-M and T-Systems in the market of professional mobile telecommunication. The company has set itself the aim of achieving similar results in the field of the civil use of Tetra technology.